Kedves projektpartnerek, kollégák, barátok! Az elmúlt néhány évben sok ötletet, gondolatot, tudást és munkát osztottunk meg egymással. Projektünk a vége fele közeledik, de így a kamera segítségével, ha személyesen nem is, szeretnénk még megmutatni nektek néhány érdekességet, rejtett kincset, ami városunkban Szombathelyen és környékén található. És közben még egy igazi zarándokkal is találkozni fogunk. Gyertek velünk! ...2019 őszén kezdtem el a Szent Márton utat járni. Hát elsődlegesen ez egy személyes indítatás volt, mert úgy éreztem, hogy valamilyen lelki hiány van, amit be kell töltenem valahogy. Olyasmit kerestem, ami hosszú távú elfoglaltság lesz majd, és erre nagyon jó esély kínálkozott. Ahogy végignéztem a Via Sancti Martininek az oldalát, láttam, hogy itt sokfelé lehet járni az országba, és ez nagyon megtetszett nekem. Ez egy nagyon különleges alkalom volt. A Halottak napja környékére esett pont az első út. Nagyon-nagyon pozitívan sikerült, ez volt az az ok, amiért folytattam és függővé váltam tulajdonképpen a Szent Márton út teljesítésétől, vagyis hát az volt a célom, hogy minél tovább jussak. Aztán végül rájöttem, hogy itt lehet ilyen díjakat kapni, úgymond, ilyen matricákat, kitűzőket, kiskönyveket, útvonalterveket, ez meg engem mindig motivál, ilyen borzasztó teljesítménykényszer él bennem. És hát mindenképpen én itt egy ilyen Isten kapcsolatot is kerestem mindig ezekben az utakban. Jákra értünk a Szent Márton úton, hogyha Szombathelytől Túr felé haladunk, akkor ez az első jelentősebb állomás. Amit láttuk, egy románkori katedrális mellett állunk, nagy élmény nyújt azoknak a barátainknak is, akik esetleg Franciaországból érkeztek, és hozzá vannak szokva a katedrálisoknak a látványához. A jáki apátsági templom, mert mi így nevezzük, az 1200-as évek első felében épült. 1214-ben kezdték el építeni, akkor alapította a Jáki Nagy Márton, és a tatárjárás után jóval később fejezték be. Hogyha valaki a mezőn keresztül, erdőn keresztül érkezik, azt látja, hogy egy kis magaslaton állunk. Akik alaposabban megnézik a templomnak a falait, azok azt is észreveszik, hogy ebbe a templomba bizony-bizony beépítettek római köveket. A szombathelyi székesegyház vagy nagy templom mellett római oszlopokat látunk. Ilyen római oszlopokkal találkozhatunk itt is a templom mellett, ezeket a római köveket ördögköveknek nevezik. Hát a helyi legenda szerint ördög köllött hozzá, hogy ide hozzák őket, tehát ezek is végig kísérik az utunkat ebbe az irányba. A templomon sok rejtés dologgal is találkozhatunk. Például itt a falban látunk egy szobrot, ott az oszlop fölött, ilyen fura elhelyezésben, és hogy kit ábrázol ez a szobor. Nincs egységes vélemény, van, aki királyszobornak gondolja, az az én véleményem erről, hogy ez egy kőfaragó. És amit ott a kezében látunk, az nem egy lilium, tehát nem egy valamelyik királynak a jelképe, az egy véső. Tehát, hogyha királyszobor lenne, akkor szerintem nem ide hátra helyezték volna el az oldalapszisnak a külső falába, hanem valahol fontosabb helyen, tehát rangjának megfelelő helyre. Ez az útvonal, az útnak két ága van, vagy két fő útvonal, inkább így mondanám. Az egyik, ami Szombathelyről indul, és Szlovénián, Észak-Olaszországon átvezet a franciaországi Túrig. Ez azt az útirányt követi ez az útvonal, amin annak idején Márton is haladt. A másik út pedig, ami szintén Szombathelyről indul, aztán Gyöngyösfalun keresztül Kőszeg felé megy tovább, az Pozsonyt is érinti, de német nyelvterületeken halad ugyancsak Túr Nyugat-Gallia irányába. Tehát most mi a főútvonalon vagyunk itt. Az út Ják és Szombathely közötti szakaszán vagyunk, a Szent Márton erdőben. Joggal vetődik föl a kérdés, hogy miért nevezik ezt a helyet Szent Márton erdőnek, miközben ennek Szent Mártonhoz. Tulajdonképpen nem olyan túl sok. Ezt az erdőt nem magáról Szent Mártonról nevezték el, hanem Szent Márton faluról. Mi szombathelyek tudjuk, hogy egyik városrész az a Szent Márton utca, Szent Márton falu, amit 1885-ben csatoltak csak Szombathelyhez, és ennek a falunak elég szűk volt a határa, tehát nem volt a saját határán belül erdeje, helyette ezt a területet vásárolta meg a község. Itt alakítottunk ki egy pihenőhelyet, Jáktól körülbelül 4 kilométerre, kicsit talán elpilled a zarándok,
szeretne megpihenni. Az erdészet a kérésünkre padot hozott, meg asztalt, mi pedig itt fölállítottuk ezt a térképes táblát, amin az útnak a Szombathely és Túr közötti szakasza is látható. Ha Szombathelytől indulnánk, akkor ez az első apró állomás. Tehát eddig, ha Szombathelyről érkezünk, akkor körülbelül megtettünk 8 kilométert, Túr pedig úgy 2500 kilométerre van. Ugye körülnézünk, ez egy tölgyerdő, többször előfordul a legendában az erdő is. Példaként mondom, itt a másik oldalon el is lehet akár olvasni, hogy a Sulpicius Severus által leírt legendában előfordul egy alkalommal, éppen akkor, amikor Márton hazafelé, tehát Pannoniába, Szavárjába utazott a szüleihez, egy erdőben a rablók megtámadták és ki akarták osztani. De végül is megkímélték az életet, és az egyik rablót keresztény hitre térítette. Itt az erdőben kék és sárga jelet látunk, a sárga jelzés az a Szent Márton út, de most már itt vezet a Kék túra útvonala is. Erre mindig azt kérdezgetik, hogy hányan teljesítették ezt az utat. Nehéz megmondanom, hogy ilyen kérdeznek. Egyrészt nincs pontos nyilvántartás róla, ugyan van nekünk ilyen zarándok igazolványunk, aki kéri, azt megkapja. Viszonylag kevés az olyan ember, aki az egész utat végigjárta, tehát az a 2500 kilométeres szakaszt. Olyan, aki egy végtébe, tehát elindul vagy Túrból és Szombathelyig, és egy végtébe végigjárja, ez az elmúlt években olyan 10 körül volt. Főleg külföldiek, és olyan tehát akik már úgy megengedhetik maguknak azt, hogy szabadon gazdálkodjanak az idejükkel. Ha összeszámolnám, hogy nemzetiség szerint, hogy akkor a legtöbben franciák voltak, de volt közöttük dán is, angol is. Amikor jelölték ki az útvonalat, még az volt, hogy a Szombathelytől Szlovénia fele vezető út merre vezessen. Itt többféle szempont szóval, egyrészt, hogy az útvonal legyen célszerű, tehát hogyha Szlovénia felé haladunk, akkor mindig közelebb, minden nap kicsit közelebb kerüljünk a célunkhoz. Másrészt, hogy ez az út kerülje el a forgalmas helyeket, mindamellett, amit lehet, azt mutassuk is meg. Gyákon nincs Szent Márton templom, de mégis olyan fontos látnivaló, meg kell mutatni. Táblát tettünk ide, egyszerű, picike Szent Márton kép van. Ez egy Dürertől való kópia, amit én így lefóliáztam valamikor, és egyszer föltűztem a fára csak. Ez most már azt hiszem, hogy 6 évvel ezelőtt volt. A kép még mindig megvan. Előfordult már, hogy valaki virágot is hoz ide. A mindegy 2500 kilométer hosszú Szent Márton út itt a közelben éri el Szombathely belterületét. Ahol most vagyunk, itt állt valamikor 1700-1800 évvel ezelőtt Szabárja színháza. Ebből a régi színházból már nagyon-nagyon kevés látható. Maximum itt a domboldalnak a félkör alapú bemélyedése, és néhány kő, ami még belőle megmaradt. Miért csupán ennyi? Azért, mert ezt a helyet hosszú évszázadokon keresztül, még az 1800-as évek második felében is kőbányaként használták. A 19. századi Szombathely részben az itt kitermelt római kövekből épült föl. Ennek a helynek a szimbolikus jelentősége azért ezért ennél jóval nagyobb. Itt a színházban ítélték halálra valamikor 303 körül Quirinus sziszciai püspököt. Sziszciának, a mostani Sziszaknak, vagy magyarosan Sziszeknek volt a püspöke. Ez a város Zágrábtól kicsit dél-keletre található. Mivel nem volt hajlandó áldozni a pogány isteneknek, a tartomány székhelyére Szabárjába hurcolták, és itt ítélték halálra. Különlegessége még ennek a helynek, vagy ennek az ítéletnek is, hogy a jegyzőkönyve a tárgyalásnak teljes egészében fönt maradt. Ez ritkaság, de tudjuk, hogy a helytartó Amancius milyen kérdéseket tett fel a püspöknek, azt is tudjuk, hogy Quirinus mit válaszolt erre, az is szerepel az aktában, hogy Quirinust kínhalálra ítélték, malomkővel a nyakában a Szibaris patakba dobják, ez a Szibaris a mostani Perintnek felel meg, a helyszín pedig innen bizonnyal tehát Óperint utcai híd volt, de régészek azonosították a közelben a régi hídfőket is. Erre az eseményre emlékeztet egy műalkotás is, amit Koller László szobrászművész készített.
Itt azt láthatjuk rajta, amint a szent fogadja a halálos ítéletet, mellette a pribékék már készítik elő a malomkövet, amit aztán majd a nyakába kötnek. A másik alkotás a Szent Márton egyik legendájához kapcsolódik. Ez egy helyi legenda, de régóta él már, hogy Márton, miután Galliában keresztény hitre tért, hazatért a szüleihez, Szabáriába, a szülei is visszatértek az ősi földre, és itt Szabáriában keresztény hitre térítette az édesanyját. Az édesapja, de a legenda így mondja, megmaradt a rosszban. Amikor ez történt, abban az időben Szabáriában is, meg Európa sok helyszínén is már a kereszténységnek az ariánus irányzata volt többségben. Szabáriában is Márton vitába keveredett az ariánusokkal, akik kiveszőzték őt a városból. Tehát az ábra azt örökíti meg, hogy Mártont kiűzik a szülővárosából. Itt állunk a Járdányi Pavlovics István romkert területén. Háttérben, éppen mögöttem a valamikori 4. századi császári palota komplexumnak az épület maradványai láthatók. Ugye a romkertről azt kell tudni, hogy 1938-ban fedezték fel, hogy itt valamit rejteget a föld, mint ahogy általában Szombathely alatt létezik egy második város. Az első század közepén keletkezett ez a római város. A romkert 1938-ban mintegy véletlenül került felfedezésre, a lehető legjobb régészek, szakemberek jöttek ide a feltárásokat vezetni. A romkert névadója volt az első ásatásvezető, és a helyi famorusa, ha szabad ilyet mondani, Géfin Gyula, ők végezték a munkát, és 1943-ra odáig el is jutott a dolog, hogy be is tudták már mutatni a feltárásnak az első eredményeit. Mit is láthatunk ma a romkertben? Több építési periódus található itt meg. Az első század végétől egészen az 5. század elejéig láthatunk itt romokat, majd egy kis szünet következik, és a középkori várhoz tartozó belső és külső falak, valamint a középkori várhoz tartozó a kerek váron belül lévő palotának a maradványait csodálhatjuk meg a romkert jelen állapotában. Az első építési periódusa a romkertnek főként a II. Századhoz, III. Századhoz köthető, ekkor épült ki maga Szavária is. A mérnökök tervezték meg ezt a várost, egymással merőlegesen találkozó utcák rendszere, ezeket az utcákat kőből kirakták, bazaltlapokkal burkolták, vagy a Sákhelyről, vagy pedig egyenesen a Balaton felvidék környékéről hozták ide. Az utak alatt természetesen embermagasságú, boltívesen záródó, kikövezett, szennyvíz elvezető csatornák húzódtak. 22-23 kilométerről hozták a rómaiak a vizet a Kőszegi-hegység déli lejtőiről Szaváriába, hogy legyen friss ivóvize a városnak, amely nyilván aztán nem csak a vízivás, nem csak a tisztálkodás, hanem akár a szórakozás, jelesül a fürdőzés célját is szolgálhatta, hiszen tudjuk itt, hogy pár méterre innen megtalálták a régészek egy fürdőépületnek a maradványait is, sőt, 2 fürdővel is büszkélkedhetünk, abban az irányban is, egy 40 méterre innen, ahol most állok, egy másik fürdőépületet is feltártak a régészek, amely a császárkornak a végén, 4. században működhetett. Ilyen útkeresztezőt is láthatunk egyébként a főtéri OTP üvegpadlózata alatt is. A régészek kibontottak és bemutattak egy valamikori városon belüli T-alakú útkereszteződést. Láthatjuk az árkádos házakat, láthatjuk az észak-balatoni bazaltlapokkal kirakott útkereszteződést, és egy helyen kibontották, sőt még le is lehet menni, láthatjuk a valamikori boltíves kővel kirakott csatornahálózatot. Ennyire komolyan vették a dolgot a rómaiak. A városnak a késő római korban volt egy igazán nagy új felfutása, első század vége, II. Század közepe volt az első nagy periódus, és aztán pedig a 4. század a Diokleciánuszi reformok után, mikor Pannonia Prima tartomány megszületik, és Pannonia Prima fővárosa az nem más lesz, mint Szavária. Hogy másokat ne említsek, ugye a nagy Konstantinus császár 322-ben, az ő fia Konstanz 342-ben, később pedig vagy nagy Valentinianus császár 375-ben biztosan tudható, hogy ezen a területen járt, itt megfordult.
és épp ezért hoztak létre egy hatalmas nagy palotakomplexumot. Nyilván az épületek egy luxus célt voltak hivatva kielégíteni, ennek megfelelően az akkori idők központi fűtésével látták el őket, ez a úgynevezett műszóval élve hipokausztomos fűtés. Azt gondolták a régészek kezdetben, hogy épp ahol most állunk, ebben a helyiségben, itt 3 karéjos helyiség, el is nevezték a régészek Cella Tricorának, hogy itt lehetett a keresztény üldözések vége után az első méltó nyugvóhelye Quirinus vértanú püspöknek. Keresztény valláshoz, korai kereszténységhez kötődő motívumokat nem igazán találtak a romkerti feltárások során. A hatalmas nagy, több periódusban megfigyelhető római virágzásoknak a sorozata után nyilván jön egy kora középkori hanyatlása a dolgoknak, pusztul a város, de a frankok már a 828-829 utántól újra egy grófsági központot hoznak létre Szaváriában, és ők lesznek azok, akik majd megépítik a 38 méter átmérőjű gyűrűvárat, a kerekvárat, amelynek irdatlan méretű 220 cm széles falait ugye a látogatók ma is megcsodálhatják. Tehát megépül ez a vár, és ez épül kezdetben királyi, kezdetben ugye frank, aztán az Árpádok korán ugye királyi tulajdon, és átmegy aztán 13. században legkésőbb a győri püspökség tulajdonába. Palotával bővül, igazából még hadászati jelentősége is lesz egy rövid időre, aztán ismét ugye hanyatlási vagy kevésbé látványos periódus van, és az új fellendülés majd azt fogja adni, és ez adja meg a keretét ennek a romkertnek, ennek a varázsát, hogy az 1770-es évek végén megszületik a szombathelyi püspökség, és Szili János személyében egy rendkívül agilis, rendkívül újító hajlamú püspököt kap a város, aki megteremti a modernkori Szombathelyt, megteremti elsőként, felépíteti a papi szeminárium épületét, felépíteti 1791-től a mellettünk látható székesegyházat, és felépíteti ugye a püspöki palotát, meg még számos más építkezés is történik, de ugye minket ez érint a közvetlen környezetben. Városi rangra emeli az inkább falusias jellegű városkát, újra civilizált rangot ad neki, felrakja a térképre. Éppen ezért én azt javaslom, aki Szombathelyre látogat, semmiképpen ne hagyja ki azt az élményt, hogy meglátogasson minket a romkertben, akár úgy, hogy átmegy a Szent Márton passzázson és felülről megnézi a középkori és római kori romokat, akár pedig úgy, hogy egy órás, másfél órás vezetés keretében meghallgatja azt, amit a valamikori ókori Szombathelyről, középkori Szombathelyről, kora újkori Szombathelyről itt a helyhez kapcsolódóan tudni érdemes. Szavária Múzeum parkjában vagyunk, én itt egy lugas alatt ülök. Ez a lugas egy picit azokra a növényekre is emlékeztet, amelyek Szent Mártonhoz vagy Szent Márton legendájához kapcsolódnak. Az egyik ilyen növény az a Szent Márton szőleje. A legenda azt mondja, hogy Galliába, éppen Túr környékére az első szőlőveszőket Márton vitte magával Pannóniából. És azt is megjegyzik róla, hogy a Szent Márton szőlője bizony-bizony elég savanyú bort terem. És természetesen van, ahol a körtét neveztek el Szent Mártonról, Márton napján libát vágnak és libapecsenyét esznek. És ehhez kapcsolódik az a mondás, aki Márton napján libát nem eszik, az egész évben éhezik. Ez aztán van, persze egy kicsit tovább is, aki Márton napján bort nem iszik, az egész évben szomjazik. Kicsit közelebb jövünk, akkor egy kutyát látunk ott a fatövében. Amikor kutya egyszer a mezőn egy nyulat üldözött, Márton rászólt, hogy nem szégyelled magad? De a legkisebbet akarod bántani. Erre a kutya megértette, amit Márton mondani akar neki, és hagyta a nyulat. A harmadik pedig egy kígyó, aki szintén egy másik állatot támadott meg, a legenda szerint a másik állatot is nyúlként azonosítják. A kígyóra is ráparancsolt Márton, hogy ne bántsa a gyengébbet. A felirata pedig az itt a kövön, hogy az állatok hallgatnak szavára, bezzeg az emberek. A legfontosabb régészeti leletek itt Szombathelyen, melyek Márton korához kapcsolódnak, itt a Szavária Múzeumnak a kőtárában láthatóak. Eleinte ez kicsit ilyen nehézkesen ment, mert úgy éreztem, hogy csak megyek, és aztán rájöttem, hogy ha adok helyet annak is, hogy elcsendesülök, körülnézek,
észreveszem az erdőnek a szépségeit, vagy egy olyan érdekességet, ami útközben van, templom, emlékmű, bármi más, akkor azért jobban fel lehet töltődni. Általában 35-40 kilométert megyek egy napon. A kedvenc részem a túrázásban, 3 szakaszt emelnék ki. Pusztacsatári kegyhely, emlékhely, az egy olyan mély lelki élmény volt számomra, hogy el is időztem egyébként, és a másik nagyon nagy élmény volt, hogy ott fedeztem fel először a pecsételés lehetőségét. És akkor itt teljesen ilyen euforikus hangulatba kerültem, úgyhogy annyira mentem tovább az úton, hogy nem kanyarodtam el, és akkor hát nem vaspörre jutottam ki, hanem Oszbán bükkre, de én ezt nem tudtam. És meg voltam arról győződve, hogy vaspörön vagyok, úgyhogy szépen ott körbe-körbe jártam. És ebből kifolyólag nagyon sok időt vesztegettem el, és korom sötétben érkeztem volna már Nádasdra, hát lámpa, felszerelés és minden nélkül, úgyhogy már végül futottam a fények felé, mert egy kicsi aggódtam, hogy ott valami probléma adódik. Tehát azért vannak ilyen kalandok. Egy másik nagyon emlékezetes utam, amikor Újkér vasúti megállóhelytől Nemeskéren keresztül egészen Szélsárkányig mentem. Ez pedig azért volt olyan különleges, mert amielőtt elindultam erre az útra, előtte este megtudtam, hogy egy nagyon kedves ismerősöm rákos beteg, egy fiatal anyuka 2 gyermekkel, és akkor ez nekem ilyen nagyon sokszorosan jelszerű volt, hogy én ezt előtte este tudtam meg, és akkor az zarándoklat az még egy plusz motivációt is kapott, hogy én ezt a hosszú utat szánt szándékkal mentem addig, ameddig bírtam, hosszan már tovább, mint amennyi jól esne. Ezt az ő gyógyulásáért ajánlottam föl. Valójában sikerült is az a nehéz műtét, ami előtt ez az anyuka állt, és ez a sok imádság, amit én ezen az úton évért elmondtam, az célt ért. Ami a Szombathely környéki szakaszokat illeti, itt is van néhány kedvencem. Leginkább a Ják környéke, azt amúgy is be lehet járni Szent Márton út nélkül is, de a Szent Márton útnak az útiránya az nagyon szép és nagyon csodálatos. Amit így kiemelnék számomra a túrázás során, 3 kedvenc túra útvonalam van, az erdő. Az elsődleges, hogyha erdőbe lehet menni, akkor semmi bajom nincs. A másik, amit nagyon szeretek, az furcsa, de a Szent Márton úton nagyon sok esély van erre, amikor autóutak fölött átívelő hidak, ezt én nem tudom miért, de nagyon élvezem, illetve nagyon szeretem a szénabálákat. Az valami megfoghatatlan számomra, a szénabálával találkozok, akkor nekem ott valami bekattan, és ott ilyen boldog, euforikus állapotba kerülök. Úgyhogy ha valaki ilyen hasonlóan elvetemül, tudom ajánlani neki ezeket az utakat. Ami még nagyon pozitív, néhány kivételtől eltekintve nagyon jól követhetőek a turistajelek. Aki nem annyira gyakorlott túrázó, az is jó eséllyel nem téved el és célba ér. Ahol nem, ott viszont nagyon jó segítség ez a kis füzet, amiben a térképek vannak, tehát hogyha van a turistajel és a füzet, akkor onnantól kezdve biztos, hogy megtaláljuk az úti célunkat. Annyira mély hatással voltak rám ezek az utak, hogy szerettem volna, hogy ez ne csak az emlékeimben, meg a fotókon maradjon meg, és ezért elkezdtem egy blogot írni. Egyedül járom szigorúan ezeket az utakat, mert számomra ez fontos, hogy egyedül legyek. Viszont az ismerősök, családtagok mindig kérdezték, hogy és hova mész, mit csinálsz, milyen volt az út, hogy érezted magad, és ezt így elmondani szavakban nem igazán lehet könnyen. Nekem sokkal könnyebb, hogyha leírom, jobban ki tudom fejezni magam, úgyhogy ezért kezdtem el a blogot vezetni. Tulajdonképpen a Szent Márton út által lettem blogíró és blogfüggő is, mert most már nem csak a Szent Márton útról írok, hanem egyéb utakról és túrákról is, úgyhogy ez egy plusz öröm még a túrázás mellett. Most Gyöngyösföldön vagyunk, Szombathelytől körülbelül 10 km-nyi távolságra. Ezen a szakaszon itt a Gyöngyös völgyében egymástán több Szent Márton templommal is találkozunk. Ezek közül az első Gyöngyösfalui, a következő Kőszeg-Doroszló, majd utána nem is olyan sokkal Ormod következik. Természetesen ez az északi útvonal is Szombathelyt és Túrt köti össze. Ezt a helyet 791-ben Nagy Károly, a híres frank uralkodó is felkereste. Először azt a kérdést tenném fel magunknak, hogy mi a közös a Gyöngyösfalui templom, a bécsi Volkstheater és a budapesti Operettszínház között. Természetesen 2 világépületről van szó és egy egyháziról. A közös pedig az, hogy mindhárom épületnek a belső díszítő festését ugyanaz a festőcsoport végezte el. Most Gyöngyösfaluban vagyunk, az 1905-ben
épült Szent Márton templomban. Ez a templom egy régi középkori templom helyén épült, amit az előző években lebontottak. Egy bécsi építész, Schöne Ludwig vagy Schöne Lajos, magyarosan tervei alapján. Schöne megtervezte a templomot, de utána a templomnak a belső díszítését is azok a művészek készítették el, akiket ő megbízott. Egy belül gazdagon díszített templom, persze erre pénz is kellett, annak idején is. Pedig onnan volt, hogy a templomnak a kegyura az Eszterházy Miklós herceg volt, aki a múlt századfordulón élt, 1920-ban halt meg. Eszterházán, tehát a mostani Fertődön volt a lakása, tehát ottani Fertődi kastély is ez a családhoz tartozott. Ami még különös a templomban, ugye mai Gyöngyösfalu korábban 4 kis település volt, Seregélyháza, Ludad, Kispöse, Nagypöse. Ez a templom ez Kispöse és Nagypöse határán van. Az egykori község határvonala az éppen ketté osztja a templomot. Hogyha körülnézzük a templomban, az üvegablakokra is veszünk néhány pillantást. A szentélyben lévő üvegablakok Szent Mártont ábrázolják. Ezeket az üvegablakokat is egy bécsi cég készítette, Rudolf Geiling nevű üvegművésznek a tervei alapján. Ez egy nagyon régóta működő üvegműves cég, 1841-ben alapította egy Karl Geiling nevű üvegművész, és ez a műhely még jelenleg is működik. Sok száz templomba készítettek ők üvegablakokat. Itt Szent Márton életéből vett jeleneteket láthatunk. A díszítőfestést pedig József Kott, vagy Magyarországon gyakran Kott Józsefnek nevezett díszítőfestő készítette. Ő is sok helyen dolgozott Európában. Hogyha föllapozzuk a lexikonokat, akkor azt találjuk róla, hogy úgy nevezzük, hogy román királyi udvari festőművész. Nem román nemzetiségű volt, hanem osztrák, de a román királyi palotának a díszítőfestését is ő készítette el, ezért aztán megkapta 1800-as évek végén a román királytól a királyi udvari festőművész címet. Talán érdekességként el kell mondani, de József Kott valamikor együtt indult a világhírű Gustav Klimt, ugye a szecesszió nagymesterével. Először még együtt vállaltak munkát több helyen, Európa több városában, de végül is Klimtnek és testvéreinek a pályája kicsit másfelé vezetett, tehát ők híres művészfestők lettek. Kott pedig mesterségért folytatta tovább, tehát ő díszítőfestészeti munkákat végzett egész Európában. Ilyen testi-lelki feltöltődésnek én nagyon tudom ajánlani mindenkinek, mert hát fizikálisan nyilván mindenki annyit vállaljon, amennyit akar. Én annak a híve vagyok, hogy elindulok reggel, és ameddig bírom szusszal, addig megyek, de ha ki nem szeret 30-40 kilométereket menni egy nap, a kisebb szakaszok is nagyon fel tudnak tölteni.